Képzeld el, hogy minden kiválasztási döntésed mögött valódi, mérhető adatok állnak, nem csak benyomások. Ebben segít az Indiviso. AI támogatású online platformunk feltérképezi a jelöltek kompetenciáit, gondolkodásmódját, szakmai tudását és előrejelzi a teljesítményüket. Az Indiviso új szintű támogatása strukturáltá és átláthatóvá teszi a kiválasztást. A könnyen fogyasztható adatok birtokában pedig magabiztosabb döntéseket hozhatsz a folyamat bármely szakaszában. Az Indiviso tulajdonképpen olyan, mintha lenne egy profi HR tanácsadód, asszisztensed és kiviteleződ egyben. Folyamatvarázslónk egy egyszerű munkaköri leírásból képes felépíteni a teljes kiválasztási folyamatot. Összeállítja, hogy mit mérj, milyen eszközzel, hogyan. Ehhez az Indiviso a digitális mérőeszközöket is biztosítja. Ilyen az AI alapú CV előszűrés, az automatizált videóinterjú, a tesztek és a játékosított multitasking mérés. Természetesen pozícióra szabja a kompetenciamérést, hiszen nincs két ugyanolyan szerepkör. Az AI javasol, te irányítasz. A rendszer által javasolt szakmai alapot teljesen a saját igényeidhez igazíthatod, mind a folyamat, mind a mérni kívánt kompetenciák testre szabhatóak. Az AI pedig a változtatási kéréseknek megfelelően újra tervezi a mérési pontokat és eszközöket. És indulhat is a kiválasztás. A jelölt útjának első lépése a jelentkezés. Kitölti az Indiviso által készített adatlapot és feltölti az önéletrajzát a rendszerünkbe. A beérkező jelentkezéseket az AI előértékeli, kulcsszavak és előre beállított kritériumok alapján, majd illeszkedési százalék szerint rangsorolja őket. Így könnyen tudod azonosítani az ígéretes jelölteket, hogy tovább engedjed őket a következő szakaszba, ahol mélyebben megismerheted a kompetenciáikat. Az egyik ilyen eszközünk az automatizált videóinterjú rendszerünk. A videóinterjú kérdéseit generálhatja az AI, de természetesen te is megadhatod, módosíthatod, finomíthatod őket. Lehetnek szituációs, viselkedés alapú kérdések, vagy akár szakmai mini esettanulmányok is, ha mélyebben szeretnél rálátni a jelölt gondolkodására. Miután a kérdések összeálltak, a rendszer automatikusan végigviszi a teljes folyamatot. Felteszi a kérdéseket, a jelölt válaszol, a videók rögzítésre kerülnek. Az interjú lezárása után a rendszer kompetencia alapon elemzi a válaszokat, és egy strukturált, összefoglaló értékelést készít számodra. Ezt a riportot a jelölt nem látja, de a HR és a vezetők saját értékeléssel kiegészíthetik, így az AI elemzés és az emberi szakmai megítélés együtt ad teljes képet a jelöltről. A teszteszközünkkel a legkülönfélébb típusú tesztekkel tudod a jelölt képességeit jobban megismerni, teljesen automatizáltan. Használhatod az azonnal elérhető tesztjeinket, beillesztheted saját tesztjeidet, vagy készíthetsz AI segítségével kifejezetten az adott pozícióhoz illeszkedő egyedi változatokat is. A tesztkérdések lehetnek feleletválasztósak, szövegesek, de akár képet vagy videót is beilleszthetsz. Ezek a vizuális elemek nem csak színessé, hanem professzionálissá és szakmailag is értékessé teszik a jelölt oldali élményt. Milyen teszttípusok közül választhatsz? Kognitív és logikai képességek mérése. Numerikus készségek, alap és emelt szinten. Soft skillek, nyelvi készségek, motiváció. Szakmai tudást mérő tesztek. Egyedi AI-generált feladatok, akár videós vagy szituációs formában. A játékosított multitasking mérés eszközünk valós munkakörnyezetet szimulál, ahol egyszerre több inger és információ érkezik a jelölthöz. Különösen hasznos olyan pozícióknál, például call center, ügyfélszolgálati vagy operatív szerepkörökben, ahol a fókusz, a gyors reakcióidő és a párhuzamos feladatkezelés kulcskompetencia. Függetlenül attól, hogy milyen eszközöket használtál a kiválasztás során, a folyamat végén minden jelöltről egy átlátható, AI által készített profilriportot kapsz. A riport összefoglalja mindazt, amire szükséged van ahhoz, hogy pontosan lásd, kik azok a jelöltek, akikkel érdemes személyesen is találkoznod. A teljes kiválasztási folyamatot automatikus üzenetküldések és értesítések támogatják, pontosan úgy, ahogyan azt egy modern ATS rendszertől elvárod. Így válik minden kiválasztás egy átlátható, jól felépített folyamattá, ahol a döntésed megalapozott és magabiztos lehet. Ez az emberi szakértelem és az AI összhangja.